Nem, rájatok már ide. De amikor rám néztem... Hol van a... Hol volt nyitva? Nem tudjuk, basszus. Itt nincs. Na, adjunk egy jelet, hogy most akkor szojkolok. Ne tagad, basznál velem. Azt sem tudom, ki vagy. Igen. Én nem tagadom. Adrián, nem most, Adrián, mindjárt párbajozunk. Mindjárt párbajozunk. Nagyon nagy párbaj lesz, nem most létszik. De amikor rám néztél, éreztem, nincs tovább. Meghal. Én is abba lakom. Mit ír? Nem baj, ha közben kiverem rád. Csak nyugodtan. De amikor rám... Jaj, te tagad vagy. Se, könnyű még be veled, se. Most nem jönnek föl direktbe? Adod a telefonomat, hadd írjak nekik. Lássuk a köldökgyöngyöket, nem látszanak a... Mi nem látszanak a köldökök? Azt vágod, hogy csak azért vagytok, hogy férfiakat szüljetek. Szkomgetsz, de hogy vagyunk azért. Nincsenek. Jó, majd csatlakoznak, ha akarnak. Mizu Erzsi. Na, neked ki többet kérdezi? Suliba. Na gyertek! Jó? Halló! Halló, mondom, mindjárt megyünk. Jó, na csá! Virág már hiányzó. Ki ez ember? Nem? Ezt tudod ki, aki a osztálytársunk volt a szakiba? Azt hiszem az. De nem biztos. Virág már hiányzó. Hát tudod. Mindjárt. Jó. Ok. Na, hogy osszuk a live-et, nem sokára párbajozunk. Amúgy. Ilyen komoly tétekbe. Videót küldött. Levágtam nekik. Eljön. Miért volt engem? És miért volt engem? Mindig van. Fordulj meg. Na de mikor, mert nem érek rá, mindjárt egy pillanat, most hova sietsz ennyire, Adrián? Amúgy igen, Adrián. Az csak egy vendég akar bejönni, de... De ez a passzapó tartom, vidd innen, elhiszed le. Jó, tudom. Nézd meg, fenn vannak már. Még nincsenek. Ember. De jó, várjatok 2 percet. Ha nem jönnek fel, kiléphettek. Ja. Mert akkor én is leállítom. Nekem van egy nagyon komoly elfoglaltságom. Mi ez? 360. Mi 360? Én nem tudom, 360 centis a fasza szerintem. Lehetek mondani, létszi, nem. Nyek. Elmegyünk bevásárolni, te soha vagy. Hova? Hát a Tesco-ba. Írd neki. Kinek? Miért? Hogy? Mit vele? Hát most már nincs Nem. olyan rossz idő, ember. Izéval. Ja, Mondta, hogy én elvisz akkor minket. nem. Nem? Biztos, hogy nem. Mindjárt zár. Mi? A Tesco. Öcsém. Ezek te... Jó, addig hívjunk be valakit. Gyors meghívóval. Gyerek itt. Adjál lép. Ne, Adria, légy szíves. Jó, de akkor, ha megosztom a live-ot, jössz. Megosztom majd, ha bejönnek. Mert ezek amúgy olyan téteket adnak, hogy vágjam le a hajam. A hajam, érted? Majd vész esetén elküldöm, de akkor be kell lépned. És sokszor, hogy begyem észre. Jó. Oké.
Oké.